Patrik videósan. Jó, együtt vagyunk. Patrik, állnod kell, oké? De ugyanazon a nubban játszunk. Patrik, állnod kell. Patrik, segíts el! Patrik! Köszi. Milyen cíterek? Patrik, gyerünk! Gyerünk, Patrik! Jó. Kösz. Mi van? Kacot! Lőttél 2 kockás Pontosan, Patrik, fiát, egy alatt volt 2 törött, 2 törött, Patrik, 2 törött micsoda, 2 törött blokk, volt meg egy ilyen sima, hát bekatszoltál közép. Ez hülye. Indul! Mama!